Egy zombit hallok. Igazán nagyon közel. Szerintem az innen jön le, lentről. És az előbb, ha jól láttam, akkor este van. Mondjuk kezd este lenni, és esik az eső. Aludjunk gyorsan. Ha nem rántódnak fel az egerem. Oké. De hangos az eső. Atya úristen. Mindjárt jobb lesz. Na. Azért így már jobb. De hangos volt az eső. Atya úristen. Szia. Meghalsz. Tudom. Skeleton bácsi. Miért lehet? Ugasd. Én engedem. Oké. Igazából én hogy elkezdem ezt a hardcore-t, nem akartam olyan sok vándorlás, nem. Úgy gondoltam, hogy csak elmegy olyan 3-4 rész azzal, hogy én bóklászok a világba, és utána pedig én építek egy házat, gyűjtögetek. És igen, lehet már a következő részbe, mert ugye már ez a hardcore második részének a második része. És lehet, hogy már a következő részben akkor elkezdem a házat. Pókica. Lehet, hogy azt kellene csinálni, hogy lerakni a sütőt, és egyből égetni a vasat. Na, én azt mondom. De nem kell ezt nekem. Vissza. Pám. És abból lehet már csinálok egy olyan vasszettet, ami ki tud jönni belőle. Egy egész szethez mennyi kell? Azt hiszem 8 kell a bérthez. A nadrághoz kell, azt hiszem 7. Ja, az 15. 2 kell a cipőhöz. Az 17. És a sisakhoz kell, azt hiszem 4. Ja, azt hiszem. Fogalmam sincs, majd ha lekraftolom, akkor kiderül, mert most így nem tudom, hogy mi, hogy. Pók. Lehet, hogy itt lent van alattam. Alattam. Nem, most komolyan. Aha, nagyon nem. Menj neki. Ja, hogy te nem bántasz. De hogy ilyen jószág vagy. Akkor én se bántalak, ha te nem, akkor én se. Oké. És hogy már nem is annyi vasam van, amennyit én most gyűjtöttem. Oké. Akkor ezt le is dobom. Vért, bár mondjuk lehet, hogy nem lenne hülyeség megölni, mert azért ez csak idegesítő. Megettem maszkálapók. Ez a fene. Meghal és kész. De ha nekem itt volna, lehet, hogy nem a legjobb érzés. Itt a facsemeték kénytelen vagyok előtetni. Alma! Kaptunk szép piros almát. Oké. Lehet, hogy csinálni kellene
egy vascsákányt, mert azért azt nem lenne hülyeség. Nem tudom. Most csináljak egy csákányt, lehet ki tudja, hogy én mikor fogok menni bányászni. Nem baj. Akkor lekraftoltam egy kardot. És oké, és akkor még egy nadrág kijön, és még marad egy. Remek! Oké, és ebből kijön egy sisak. Persze. És akkor már csak kellene egy cipő. Nem tudom, most azért lemenjek a bányába, vagy most felesleges. Én feleslegesnek tartom, szóval. Majd ha találunk, ha nem. Igen, ezeket elrakom. Vala craftoló. Itt van, csak én nem... Ja, itt van. Csak én nem láttam. Oké. Kutya. Jó, majd közelebb ugatott, szóval. Na, és akkor ki kellene keresni egy terepet, ahol élhetünk. Az itt a keletek. Így. Elnézést a vágásért, csak megnéztem, hogy mennyinél járunk. Úszkál a csirke. Most én őt megkegyelmezem. Na, és akkor... Én most itt nem látok... Most hát ez az, hogy szép, sík terep van. És ez így... tetszik. Ja, ez így jó. Wow. Oké. Akkor itt ezzel a mai rész be is fejeződött. Remélem tetszett nektek ez a két rész két rész sűjtve. Tehát ez a két rész, mert ugye a második részt azt én két részből terveztem, mert ugye 10 perc az túl kevés lenne, és is szerintem jobb. Oké, akkor én ezt itt kiszedném, ha nem lenne ekkora lag, és kidobott! Wow, de jó! Tehát mindegy, srácok, szép a háttér, a tesóm választotta, igen, yeah! Tehát én megköszönöm a figyelmet, találkozunk legközelebb is, és ha tetszett a videó, akkor mindenféleképpen nyomjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel, és láthatjátok a hangomat. Tehát tényleg én megköszönöm a figyelmet, én Lobron Toni voltam, sziasztok!